Akkor be vagyok, nem tudod, nem is kell. Nem. Hello, szia, szevasztok! Üdvözlöm mindenkit! Igen, azt a sok-sok embert, aki ezt látni fogja. Hogy vagy? Teljesen, most még teljesen rátekintve, hogy női pántot adtál rám, és nem tudom pakolni itt a szerszámat. De hát mindegy, szóval végre őszülő szakállam eljutottam odaig, hogy ugorok, hogy ebben most hagyják egyedül, tehát nem bíznak bennem az emberek. Úgyhogy egy ifjú színész fog fölvinni. Mire számítasz? Szeretem az ilyen vidám embereket. Arra, hogy nagyon-nagyon fogsz seggelni, mert amikor én beérünk az öletbe és földet érünk, hát ez a te bajod. Nem tudom, mire számítok. Repültem, jól nézett a felülről, de akkor nem süvített a szél, és nem kellett kiugrani a gépről. Tehát... Minden úgy lesz, ahogy te szeretnéd, és ahogy én akarom. Az judó más csajokon gyakoroltad, de mi? Gyere. Mert, sziasztok! Menjünk fel a tetejébe, jó? Végére fáradjál! Jó, mondjuk a tökömet becsípte a hevedet, de... Komolyan mondod? Nem. Itt mellette van. Azért a félben. Hogy vagy, Laci? Nagyon jó, kurva jó volt. Nehezen kaptam meg egyébként minden tökéletes. Mondta ordíts! Hello világ! Valami olyasmi. Szevasztok, most beszéljük meg, mit üzensz a rentieknek? Hát gyerekek, Anti bátyám előrelátó volt, hozott 2 szemfedelet, ott van a kocsik a magtartójában. Tartom az ajánlatomat, anatómiai oktatásra feladok ajánlva már, mint a testem. Ugyan hangosabban! Tehát felajánlottam a testem anatómiai oktatásra. Józsi bátyámnak üzenem, hogy tudom, hogy ez már nem lesz alkalmas. De nagyon jól ért hozzá, csinálja meg úgy, hogy legalább akkor mutogatni lehet. Én már elengedem magamat, hogy elengedte engem. Ebben akarsz sokat? Hogy? Mondom,
azon filózok, hogyha innen elengedem magam, vagy te elengedsz engem, akkor itt gondok lesznek. Kedveled te a szakállas embereket? Na húzzunk egy ilyen laza jobbot, jó? Jó. Egyébként hogy tudod beirányítani, hogy pont oda leérkezünk arra a kicsi helyre? Még egy ilyet? Csinálhatjuk. Na gyere, húzzak intenzívebben, azaz. Ó! Lehet ezt azért szeretni, nem? Az biztos. Jó, tartsd a kicsit jobbra húzzad. Mondj arra. Te neked hogy van? Teljesen jó. Megégeztük egy kicsit? Nem, azt tudjuk, nem érzem. A tiéd rosszabb állapotban lehet. Minden párom az már ugyanez van, hogy a fenekük egy kicsit rosszabb állapotban. Gratulálok! Én köszönöm. Laci, csap bele, itt a kezem. Ott volt kicsit. Most fejtőernyős vagy. Nem? Majd ha először egyedül, de... Mit üzensz a többieknek? Gyertek, csináljátok. Ez kurva jó. Hallottátok? Sziasztok! Szevasztok.